Tisztelt érdeklődők! Hölgyeim és uraim! A most következő vetített képes előadás címe H2O egyenlő H2O? Abszurdnak tűnik, vagy mégsem? Ma az izotópok világában tudjuk, hogy az egy vegyértékű hidrogénnek két vegyértékű deutérium nevű izotópja és három vegyértékű trícium nevű izotópja van. A 16 tömegértékű oxigénnek 14 tömegértéktől 19 tömegértékig vannak izotópjai. Ezt figyelembe véve legalább 18 H2O van a vízben. Ezek a H2O-k furcsán kapcsolódva eredményezik a víz molekuláinak eltérő rezgéseit. Ezek a furcsa kapcsolatok 0 Celsius fokon természetes vízben a következőképpen néznek ki. A H2O koncentrációja a víz hőmérsékletének emelésével nő, a többi molekuláé csökken. Ezen kívül van a vízben szabad OH-gyök és szabad H-gyök. Ez utóbbi H3O formában. A nehéz víz mennyisége 0,3%. A fenti adatokat Pados István Folyadékok elektromos kezelése című könyve tartalmazza. A szerző sokat átvett könyvében az érezhetően általa nagyra tisztelt olasz Giorgio Picardi professzortól, akinek az 1968. december 20-ai Firenzében elhangzott előadásából többször idéz. Giorgio Picardi mondta: ne áltassuk magunkat azzal, hogy abból, amit tudunk, mindig le tudjuk vezetni azt, amit nem tudunk. Gauss a konferenciáról a svájci Technische Rundschau hihetetlen, de igaz címmel közöl egy csokorra való részletet. Somlyai Gábor a Győzzük le a rákot című könyvében a víz deutérium tartalmának furcsának tűnő változásairól ír. A víz deutérium tartalmának koncentrációja az egyenlítő vonalában az alábbiak szerint néz ki. 1 millió vízmolekulából 155 tartalmaz nehéz vagy félnehéz molekulát. Ugyanez az érték hazánkban 150, az északi sarkon és a déli sarkon 130. Nem tudom elképzelni, hogy a Föld golyóval, mint a legnagyobb mágnessel ne lenne összefüggésben ez a változás. A kollégák döntő többsége ezeket az eltéréseket csak az óceánok hőmérsékletével hozza összefüggésbe. Ezt az objektivitás miatt tartottam szükségesnek megjegyezni. Itt a készülék látható 2 üveg biokajszibarack között, amit Tímea és Boglárka lányaim nevéről Timbónak kereszteltem el. Ezt a tégla alakú készüléket gondoljuk el egy iskolai glóbusznak, a kör négyszögesítése után szabadon, a földgömb téglásítása. A szerkezetben megtalálható az északi és a déli sarok, valamint az egyenlítő is. A szerkezetben meghatározott módon különböző erősségű mágnesgyűrűk vannak. A mágnes erőssége az adott cél érdekében mindig meghatározott. Példaként említem az Ohmker katalógust, amely szerint a Dr. Levin-féle mágnespántok 400 és 800 Gauss erősségűek, a magnetika mágneses lepedő 500 Gauss, a Fitofix bokaszorító 1000 Gauss és a Szabóna karkötő 1700 Gauss erősségű. A készülék használatának jellemzője még az irányítottság. A 4 változat: észak egyenlítő, dél egyenlítő, egyenlítő észak és egyenlítő dél. A használhatóságát a rajta átáramló közegsebessége döntően befolyásolja. Tehát krumplibokorra tettem. Képpen néz ki. A egy kártevő ellen, B egy erősségű mágnesen, C egy irányítottsággal, D egy sebességgel halad a víz. A sebesség döntő befolyású. Az a sebesség, ami megölte a gyapjas lepkét,
a burgonyabogárnak nem ártott, amelyik mellett pedig a burgonyabogár elpusztult, az mellett a gyapjas lepke vígan masírozott. És akkor a hatások. A Kecskeméti Kertészeti Főiskola szerint legalább 4 féle elpusztult kártevő van a képen. Közöttük legalább 2 féle levéltető. A levéltetvek elleni harc néha reménytelennek tűnt, mert a telepítő hangyák az elhult levéltetveket szorgalmasan pótolták, azért, hogy az általuk mindenkoron biztosítva legyen a hangyák csemegéje, a mészszerű táplálék. A tearózsát mintegy 10 napon keresztül legalább 2 naponként kellett vízzel megszórnom a tetvek teljes kipusztítása érdekében. A következő kép a kedvencem. A kirágott bábszerűség előtti kártevő rokona bebábozódott. Átváltozott lepkévé, kirágta magát, majd elrepült, a lábait pedig, mint fölös koloncot itt hagyta. Természetesen egy fürkész kártevője nevelte föl utódját. A levéltetvekhez nagyon szép emlékem kapcsolódik. 2 évvel ezelőtt a lányom hosszabb időre kórházba vonult, és rám bízta a levéltetőtől roskadozó hibiszkuszát. A cserepet a szűrőlukas alá helyeztem, ahol permetezések alatt bőségesen rácsorgott az aktivált víz. Amikor lányom 5 hét múlva kijött a kórházból, nagyon megörült, mert a hibiszkusz nem csak 10 cm-t nőtt, de egészséges is volt. De nem csak a lányom jött ki egészségesen, hanem Máté és Levente is, a tündéri ikerpár unokáim, akikkel megörvendeztetett bennünket. És íme a gyapjas lepke hernyója. Miután tudomást szereztem a pályázat kiírásáról, azt követően vettem fel a kapcsolatot a kiskunsági erdőgazdálkodással, akik 2 nap múlva egy halom hernyóval el is láttak. A hernyókat 2 plexi vonalzóra helyezett szúnyoghálóra tettem élelemmel bőségesen ellátva, és bepermeteztem aktivált vízzel. Majd rájuk helyeztem egy 20x25x40 cm-es akváriumot. Íme az eredmény 4-5 nap múlva. A hernyó megcsúszott. Azt hiszem, nem szükséges kommentár. A lepke emlékét már csak a faág őrzi halványon. A Népszabadság internet oldalának június 30-ai tudósítása szerint a védekezésre 450 millió forintot költött a költségvetés. A károkozás felmérése folyamatban. Ennek az összegnek a töredékéért üvegházakba ültetett tölgyfa csemetéken ki lehetett volna kísérletezni a bevezetőmben mondottakat. Azaz, A kártevő ellen, B erősségű mágneses készüléken, C irányítottsággal, D sebességgel kell áramoltatni a vizet. A jelzett B, C és D kritériumok nekem most elsőre sikerültek, és erre lehet mondani, véletlen volt. De hölgyeim és uraim, a műszaki életben nincsenek véletlenek, csak célzott véletlenek. Minthogy célzott véletlen volt a pályázat leadása után a burgonyabogár elpusztítása is. A házi kertemben 2 burgonyatőre 4-5 a képen is látható erőtől duzzadó vérvörös színű lárvát helyeztem. Kísérletként mindegy 2,5-szer kisebb sebességgel áramló vízzel megszórtam őket. A lárvák 4 nap múlva eltűntek. Ezen felbuzdulva egy szakajtónyi lárvát szedtem. Ebből körülbelül 80 darabot a 2 krumplibokorra tettem. Mintegy 10 darabot a garázsban helyeztem el a már fönt említett akvárium alatt, mindez történt csütörtök este. Pénteken és szombaton még nyüzsögtek a lárvák. Vasárnap azonban ez a kép fogadott. Úgy tűnik, a szolárium bérlete lejárt. A garázsba siettem, ahol a következő kép fogadott. Fölemeltem a táplálékuknak szánt burgonyalevelet. Vagy a szemük, vagy a bőrük nem bírta a fényt. Ekkor még döntő többségükben éltek. Mozgatták a lábukat,
de ez a mozgás is 10 napon belül megszűnt. A burgonya-bogár elleni harc még sok munkát és kitartást igényel. Az elért és számomra is meglepő eredményeket, illetve jelenségeket a burgonya-bogár biológiai élete és fejlődése magyarázhatja, amire a Kecskeméti Főiskola tanáraitól és Hertelendi Lajos és Lönhárd Miklós könyvéből igyekeztem megkapni a választ. A petéből kikelt lárvák, amíg bebábozódni a talajba vonulnak, 3-szor is vedlenek. A külső hőmérséklet függvényében a levedlett lárva egy viszonylag rövid időszakig rendkívül sérülékeny. A képen az élő lárva mellett látható 2 fekete lárva közül az egyik a lepermetezés időpontjában pörögve hult le a burgonya levélről, pillanatokon belül szinte feketére égett és kimúlt. A másikat reggel találtam, egy vékony fonalon függve egy burgonya ágon a képen is látható állapotban. A képen látható bogárnak a kitinváza sérült. Egyéb fejlődési rendellenesség is tapasztalható. Kisebb lesz a bogár, és szinte egy napon belül kimúlik. Mintegy 15 darabnál peterakást nem tapasztaltam. Az is érdekesség, hogy a bogár petéjét a levél külső felszínére rakta le, és ezek a peték a későbbiekben nem keltek ki. A szőlőlevél peronoszpóra fertőzést kapott. A peronoszpóra az a kártevő, ami a szőlőn, a gyökerén kívül mindent megtámad. Ez a fertőzés elpusztult. Ezt követően elkezdett virágozni a szőlő, amikor nem szabad ezzel az aktivált vízzel permetezni, mert ez a szőlővirágot tönkreteszi. Eddigi tapasztalataim szerint tönkreteszi még a gyermekláncfüvet és a babot, de nem bántja a borsót és az ibolyát. A szőlőszemek bezárultak. Ismét lehetett szórni az aktivált vízzel a szőlőt. Ezen a képen látható, hogy a szőlőszár felső része már egészségesen nő tovább. A 2003-as Híres Napok kiállításkor egy nyugdíjas állatorvos javaslatára kerestem fel dr. Szájler Katalin klinikai szakállatorvost, aki a nem hagyományos gyógymódok iránt rendkívül érzékeny. És aki elkezdte itatni ezzel a vízzel egy már csak pár napi élettel rendelkező, nagyon szomorú, daganatos betegségben szenvedő kutyát. A kutya 2 hét múlva elkezdett mosolyogni, és a több mint 13 éves kutya még több mint 2 évet élt jó egészségi állapotban. A képen a klinikai szakállatorvos igazolása. Ezernyi rákbetegség van. Ha csak egy gyógyításán sikerül segíteni, azt is eredménynek tartom. Mert amikor a Jóisten megált egy édesanyát gyermekkel, egy feladattal is megbízza, hogy ezt a kicsin gyermeket nevelje fel. Borzasztó, ha bekövetkezik egy tragédia, ha közbeszól egy rák nevű nem hívott vendég. De miközben az édesanyja a gyermekét felneveli óvón, szeretettel is tekint rá, mint ahogy Mária, Magyarország nagyasszonya, Leonardo da Vinci Madonna a Kis Jézussal című képén teszi.